Bonjour. Au cours de cette semaine, nous apprenons les articles définis et indéfinis au singulier et au pluriel. Aujourd'hui, nous allons apprendre les articles indéfinis. Az előző órán már említést tettünk róla, hogy a francia nyelvben a főneveknek nemük van. Hímneműek vagy nőneműek lehetnek. Láthattuk, hogy ennek megfelelően a névelőkkel, legyenek akár határozott, akár határozatlan névelők is, kifejezzük a főnevek nemét. Ma a határozatlan névelők egyes számú és többes számú, hímnemű és nőnemű alakjával fognak megismerkedni. A határozatlan névelők esetében is különbséget tesz a francia a hímnemű és a nőnemű főnevek között. Amint a táblázatban is láthatják, hímnemű főnevek elé az ön névelő kerül, míg nőnemű főnevek elé az ün névelőt tesszük. Többes számban épp úgy, mint a határozott névelőknél, határozatlan névelő esetén is csak egy alakot kell használnunk, ami nem más, mint a D. A magyar nyelvben nem használunk semmilyen névelőt, csak egyszerűen többes számba tesszük a főnevet, így amint a táblázatban is láthatják, ennek a francia névelőnek nincs is magyar megfelelője. Pour commencer, nous allons voir un garçon avec un chien et puis des garçons avec des chiens. Nous allons utiliser des articles définis et indéfinis. Qui est-ce? C'est un garçon. Le garçon est heureux. Il n'est pas triste. Le garçon a un chien. Il n'a pas de chat. Qui est-ce? Ce sont des garçons. Les garçons sont heureux. Ils ne sont pas tristes. Les garçons ont des chiens. Ils n'ont pas de chat. L'article indéfini d'un nom masculin singulier est un. Par exemple, le garçon a un chien. Écoutez et répétez. Un chien. Un chien. L'article indéfini des noms pluriels est des. Par exemple, les garçons ont des chiens. Écoutez et répétez. Des chiens. Des chiens. Az imént két képen szemléltettük az egyes szám és a többes szám közötti különbséget. Először egy fiút láthattak egy kutyával, és az egyes számú hímnemű határozatlan névelőt hallhatták. Utána több fiút láthattak több kutyával, és a többes számú határozatlan névelőt hallhatták. Pour continuer, nous allons voir une fille avec une tortue, et puis des filles avec des tortues. Nous allons utiliser des articles définis et indéfinis. Qui est-ce? C'est une fille. La fille est heureuse. Elle n'est pas triste. La fille a une tortue. Elle n'a pas de chat. Qui est-ce? Ce sont des filles. Les filles sont heureuses. Elles ne sont pas tristes. Les filles ont des tortues. Elles n'ont pas de chat. L'article indéfini d'un nom féminin singulier est une. Par exemple, la fille a une tortue. Écoutez et répétez. Une tortue. Une tortue. L'article indéfini des noms pluriels est des. Par exemple, les filles ont des tortues. Écoutez et répétez. Des tortues. Des tortues. Az imént két képen szemléltettük az egyes szám és a többes szám közötti különbséget. Először egy lányt láthattak egy teknőssel, és az egyes számú nőnemű határozatlan névelőt hallhatták. Utána több lányt láthattak több teknőssel, és a többes számú határozatlan névelőt hallhatták. Au cours de la leçon suivante, nous allons apprendre les articles définis. A következő órán a határozott névelőket fogják megtanulni egyes számban és többes számban, hímnemben és nőnemben. Merci beaucoup pour votre attention, à bientôt. Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.m5tv.hu.